Sziasztok, kedves barátaim! Tudjátok, mit csinálok éppen? Hát pálinkát szédítek. Egy ősrégi Akai AP100C lemezjátszón. Egészségetekre! És mindenki élvezze a vasárnap fennmaradó részét, és szóljon Komár Laci, nyomjuk a rock and rollt! Ez egy 1981-es nyomású Pepita hanglemez, amin Komár Laci megszólal. Otthon ül vagy új helyekre jár. Kérdezd meg, hogy emlékszik-e még rám. A kis kolcos, hol van a mamám? A régi klubban szívem visszahúz. Várom őt, hát ha újra eljön. Csak téged látlak, s nézlek el, pirult. Kérdezd meg, hogy emlékszik-e még rám. A kis kolcos ráze úgy, mint régen. Szóval rock and roll, én veled üzennék. Ez az elegőt is tűzbe hozzá még. Ki nem mond el ráze úgy, mint régen. Szóval rock and roll, én veled üzennék. Ez az elegőt is tűzbe hozzá még. És bronzvörös haját. Kérdezd meg, hogy emlékszik-e még rám. Magadról mesél, hagyjuk a mamát. Gyere velem, ígyunk egy Coca-Colát. Fogadd el tőlem ezt a meghívást. Szavamra csinos vagy, kilátok még ilyet. Még a végén ellopom a szívet. Gyere kis kopocos, hagyjuk a mamát. Get